Szép volt! Badd meg, mire idén! Szép volt! De Jóska, nem mondtad bozd meg, hogy nálatok is van tűzijáték? Valaki otthon maradt ezek szerint. A rohadt életben. Valaki fénygyújtotta! Figyelj, mindjárt! Mindjárt! Nyom már egy fotót. Videót csinálok inkább. Ne a forrokásra! Bár mondjuk lehet, hogy lemerül az ellen, mire ezekbe gyújtják. És érzem, hogy vizes a hajam, kurva jót fog tenni. Mi van? Na, Józsi! Ja, te izét, fényképezem, hogy? Én videózok addig. Helyet kell jutani, három voltam. Hát nekem mondtam. Ha annak a tűenget. De várjál, hogy nekem is irányítsuk. Na megy, 3, 2, 1, így. Tód neki! Hagyd neki! Én előttem. Nagyon keményen durran, bazd! Brutális volt! Nagyon kemény! Mondtam én, hogy kell tűzijáték, ugye? De nem gyengén csinál füstöt, hallod? Aha, jó, Bazd meg! jó befüstölt. Most jön ide a füst, Ezért mi a kellett faszom? 500 főn. Ezért tudod, mit Mondtam vettünk én, hogy volna, kell bazd meg! tűzijáték, bazd meg. Tudod,